A hétvégén rendezték meg a járási polgárőr találkozót Dombóváron. Az eseményen az átlagon felül teljesítő polgárőrök kitüntetésben részesülhettek, és a járás minden egyesülete képviseltette magát. A rendezvényen közel 100 fő gyűlt össze egy jó hangulatú ebédre. Ma Dombóváron járási polgárőrnapon vagyunk, és nekem, mint rendőri vezetőnek kiemelten fontos, hogy támogassuk a polgárőrséget, és nagy öröm önnel szolgál, hogy most itt a városban is egy önálló polgárőrnapot ünnepelhetünk. Elmondhatom, hogy a polgárőrség egy olyan professzionális, kvázi rendvédelmi szervé vált az elmúlt 30 évben, hogy a rendőrség és a lakosság mindig számíthat a polgárőrség segítségére, működésére. Nekünk, mint akár körös szolgált végrehajtás, de akár önálló feladatnak az átdelegálásában is nagyon fontos szerepe van a polgárőrségnek, és kimondottan el lehet mondani, hogy ma közbiztonság és bűnmegelőzés polgárőrség nélkül nem létezik, úgyhogy mindent megteszünk azért, hogy ezt az együttműködést fenntartsuk, és az ő munkájukat segítsük. Pintér Szilárd Dombóvár polgármestere is ellátogatott a találkozóra, és elmondta, manapság milyen lényeges szerepet tölt be a polgárőrség. Azt gondolom, hogy rendhagyó módon járási rendezvényről döntött a Tolna megyei polgárőr egyesület elnöksége, és számunkra ez megtisztelő, hiszen azt gondolom, hogy olyan nagy szükség a polgárőr napjainkban, amíg soha nem volt. Nyilván az elmúlt 30 néhány év alá támasztott azt, hogy igenis rájuk szükség van, hiszen mindannyian tudjuk, hogy a határhelyzet, a Covid helyzet, azt gondolom, hogy összevonunk mindent. Széles János, a Tolna megyei polgárőr szervezetek szövetség elnöke, kiemelte, milyen lényeges ez az esemény vármegyei szinten is. A dombovári polgárőr találkozó finom ebéddel és jó hangulattal várta a vendégeit.